A Borsosház kiállító terében igazi ritkaságokat láthat a közönség. A tárlatanyaga Tóvári Tóth István alkotásaival állt össze. Tóvári Tóth István Győr egyik legismertebb festőművésze volt. Tényleg a pipájával, kalapjával egy ikonikus alakja volt a városnak. Az ő alkotásaiból válogattunk most, elsősorban és kizárólag a grafikáit próbáltuk most reflektorfénybe hozni, hiszen a jubileumi kiállításain és emlékkiállításain általában a festményeiből szoktak bemutatót rendezni. Nem egy olyan grafikákkal látható most itt, ami soha eddig nem volt még látható. Próbáltunk úgy válogatni a több száz rajzból, grafikából, hogy az élet minden fontosabb témáját, életmű minden fontosabb témája megjelenjen, így látunk aktus kompozíciókat, látunk tájképeket, látunk csendéleteket, portrékat és önarcképet is. A festőművész 1909-ben született Pozsonyban. Édesapja vasúti segédtiszt volt, akit 1912-ben munkája miatt Győrbe helyeztek át, így a család is költözött. Az elemi és a polgári iskolát már Győrben végezte, rajzkészsége, érdeklődése a formák iránt már korán megmutatkozott. 1960-as években ő a vagongyárban vezette a művészeti szakkört, és mint művész tanár is nagyon fontos funkciót töltött be, rengeteg sok tanítványából lett azóta híres neves művész. Az alkotásaira azt kell tudni, hogy amit itt látunk, leginkább szénrajz, szénnel és grafittal, illetve pitkrétával készítette ezeket az alkotásait, és a rá jellemző dinamikus színvilág ebben az esetben a grafikáknál nem annyira mutatkozik meg, viszont az erőteljes vonalvezetés és a konstruktív gondolkodásmód az látszik a grafikáin. Idén a Borsos Házban a Rómer Florist Művészeti és Történeti Múzeum elsősorban olyan kiállításokat szervezett, amelyek kapcsolódnak Győr 750-es jubileumához. Egyrészt olyan tárlatokat láthatott itt a közönség, amelyek közvetlen módon kapcsolódtak az évfordulóhoz, például a Győr ábrázolásait, az elmúlt 500 esztendőben készült sokszorosított grafikai lapokat mutattuk be. Másrészt pedig olyan történeti, illetve művészettörténeti kiállítások, kamarakiállítások kerültek megrendezésre, amelyek Győr történetének fontos eseményeit elevenítik fel, mint a már említett 56-os kiállítás, illetve amely Győr, 20. századi Győr jeles festőit, művész egyéniségeit villantotta fel. Így volt Ciráki Lajos kiállítás, és most pedig Tóvári Tóth István kiállítással zárjuk a sort. A Tóvári tárlat január 9-ig hétfő kivételével naponta 10 és 18 óra között látogatható a Borsos Miklós időszaki kiállítótérben.